építés és társai előfordult, hogy kicsit hosszabb volt és görbébb az út. Édesanyám ezért meg is feddett engem, de beszeretném bizonyítani, hogy nem szórakozásból iszunk mi. Igaz, fiatalok? Kemény munka! Ezért hagyjuk megkérni, hogy jöjjön már egy picit be konyhából. Hogy jön már! Na, kitöltöttem neki csak ilyen lájtos mennyiséget, de tudja már meg, hogy nem szórakozás ez. És most? Írd meg és mondd meg, hogy munka ez vagy szórakozás. Amerikai Na ugye? De nézd nekünk egy csodálatos költőnk, Petőfi, aki ezt szépen rímbe szedte, hogy miért is iszunk. Hely fiú, az Isten áldjon meg! Én is iszom, igyatok! Én nem nézhetek végig elhagyott hazámon, csak ha részeg vagyok. Ilyenkor úgy látom hazámat, hogy kéne lennie, s mindegyik pohár, melynek habjai belém ömlenek, egy sebét heggesztik be. S ha valóban boldog volna hon, míg részeg vagyok. Fiú, soha senki nem látna engem józanul. További jó étvágyat kívánok!